Jó napot kívánok! Önök a Gyerekhíradót látják. Én Szűcs Tamara Zorka vagyok. Hosszú idő után felmerült az Almási Téli Szabadidőközpont felújítása. Kapcsoljuk helyszíni tudósítónkat, Kelényi Zalánt. Szia, Zalán! Szia, Tami! Itt állunk az Almási Téli Szabadidőközpont előtt Balogh Tünde főszakértővel. Jó napot, Tündi! Mit tudsz mesélni az épület teljes korszerűsítéséről? Jó napot, és üdvözlöm a kedves nézőket! Az épület 1983-ban épült, és lassan 20 éve bezárt. Az első és legfontosabb dolog, amire sor kerítenénk, az az alaksori úszóberendze felújítása. Közösségi terek kialakítása a mai kor és fiatalság megfelelő igényeinek, hogy a hosszú távú üzemeltetés biztosított legyen, és ne menjen tönkre anyagilag az épület, az energiahatékonyság érdekében szél- és napenergia biztosító berendezések telepítése szükséges. Elsőnek az úszodát említette, ezt tartja a legfontosabbnak? Ez azért lenne jó, mert a 7. kerületben nincs nyilvános úszoda, amit az iskola úszásoktatása során lehetne használni. Mi az, ami még fontos lehetne? Nos, hogy csak egyet említsek a felnőttekre, különösen a szülőkre gondolva, konditermeket rendeznénk be, ahol az időt aktívan kihasználhatják gyermekeik programjai alatt. Az emeleti teraszokon és a tetőn mini közösségi kerteket, veteményes kerteket alakítanánk ki. Köszönjük, Zalán! És most hallgassuk meg, hogy mit mondanak az utca emberei. Szia! Mindenki örülnél, hogy ezt felújítanák. Lehenne egy kis állatkölcsönző és egy vívóterem lenne akkor. Köszönjük! Viszontlátásra! Jó napot! Jó napot kívánok! Mi a véleménye a Szabadidőközpont tervezett felújításáról? Hát ez egy nagyon fontos kérdés. Nagyon fontos lenne, hogy ezt a gyönyörű épületet egyszer újra beüzemeljék és újra hasznosíthassa a környék népe, különösen a nyugdíjasok. Nagyon szívesen ide járnának az uszodába és egyéb szabadidős tevékenységeket is. Másik oldala pedig az, hogy egy ilyen nagyon szép, valamikor nagyon szép épületet pusztulásnak hagyni, az egy igen nagy könnyelműség, és Isten ellen való vétek. Köszönjük! Ezek tényleg ötletesek. Szerintem valósítsuk is meg, hasznosak lennének ezek a korszerűsítések. Köszönjük figyelmüket! Viszontlátásra!